csak ha elmegy a meccs, akkor... Igen, akkor jobb. Gergő, azért látszol, hogy erősítettél, vagy mi? Azért látszol, hogy erősítettél? Hát, csak én egyből a fiatal megnézem. Azért nem van a mutatunk pár erősítést. De azt mondták csak, hogy lenni. Gyerünk, Máté! Ő is erősítetett. Mondjuk erősebb volt, mint a Máté, Gergő, de azért ezt felértően. Többeket visz előre. Engedjük el, így van, menjen a rugás, nagyon szépen. Rossz távol, így van, ütések, menjenek, folyamatosan. Májgerit is nyomjon, Májgerit is azzal letudod magadról. Kettesre várjuk Mészáros Pétert és Géci Rolandot. Utána felkészül Gond Viktória és Törzsök Réka. Utánuk pedig Kristin és Balkó Imre. Így van, Máté, csak kint tartod a kezed, belerolad. Ez mit jelent? Ez mit jelent? Azt is ti jelzitek? Mit csinált? Erőset ütött? Vagy Erőset ütött erre. Sokat szórakozás. Megelégüli az ember, akkor muszáj megfogni valahol. de a Gergőjében nem is volt erős, és őnek is szólt, hogy ezerszer a csávó. Máté, így van. Furod le, ne csak hátra fordulok, hanem szögbe. Nem számolják, hanem sok.